Néhány dolog, ami mostanában kiakaszt. Most vártam egy csomagot, elég sürgős, átment a vámon, úton van, mindjárt ideér, illetve tegnap így volt. Egész nap figyeltem az ablakot, hogy mikor jön a UPS futárszolgálat teherautója, mert ugye akkor futok kifelé és átveszem a csomagot. Be se kell jönni a portára. Szóval néztem az ablakot, láttam a teherautót, hogy jön, és lassít, úgyhogy gyorsan kiszaladtam a előszobába, felvettem a gumicsizmát. Mondom, így nem kell bejönnie, a hó se lehet baja, hogy van egy kicsi a behajtón, meg hát nem is szoktak a behajtóra jönni, mindig megállnak a ház előtt, kimegyek és átveszem tőlük a csomagot. De most nem így történt. 8 másodpercre lassított le, aztán gyorsan elhajtott. Én persze kiértem néhány másodperccel később, kifutottam teljesen az útra, integettem nekik, de nem. Képes volt itt hagyni. Nem várt, csak megnyomta a gombot, hogy veszélyes időjárás miatt elhalasztva, és továbbment. Gyorsan felnéztem a UPS weboldalára, de ott meg semmi beállítási lehetőség, semmi telefonszám, vagy chat, vagy bármi, amin el lehetne érni őket. A Facebookon írogattam nekik, de abszolút semmiben nem segítettek. Időpocsékolás volt az is. Azt mondták, hogy borzalmas volt az időjárás. Erre elküldtem nekik a videót, hogy alig húlt néhány szem hó, se vihar, se semmi. Erre mellé beszéltek, és annyi. Hogy majd várjak, és egyszer majd megkapom a csomagot. Kérdeztem őket, hogy én mit csináljak, hogy ez ne történjen meg újra. Persze erre választ meg nem kaptam semmit. Aztán még ott van az orvosi rendelő is, miattuk is szétvág az ideg. Megdobtak egy vizsgálat árával, $800, telefonáltunk a számlázós helyre, ott mondták, hogy rosszul lett kitöltve, de nem küldtek vele anyagot, amit kellett volna, mert azzal együtt sokkal kevesebb kéne legyen a végösszeg. Úgyhogy mondták, hogy a rendelőnek újra kell csinálnia a dolgot, és el kell nekik küldeniük a számlázós helyre. Az orvosi rendelőnek persze nincs e-mail címe, csak telefonszáma. Többször is próbáltuk hívni őket, de nem vették fel. Aztán hagytunk üzenetet, az volt, hogy egy napon belül visszahívnak, de nem hívtak vissza azóta se, ennek egy hete. Ilyenkor mi van? Nem lehet csinálni semmit. Hogy próbálgathatjuk újra hívni őket. Aztán itt vannak még a gázasok is. 3% gáz még volt a tartályban, mondták, hogy ne használjuk el. Kijöttek, erre beírták 0%-ra. Úgy töltöttek hozzá. Azt írták, hogy 100%-ot. Írtam nekik e-mailben, többször is, nagyon nehezen válaszoltak. A végén azt mondták, hogy XY embert hívjak fel, mert nincs neki e-mail címe, csak hívhatom, de nem írhatok neki. Ez is mi a túró? Mi van, ha nem akarok vele beszélgetni? És az iroda miért nem ad választ a kérdéseimre? Miért akarnék valami pasassal dumálni? Eleve a beszélek vele, arról nem marad vissza semmi, nem tudok igazolni vele semmit. Azért is jobb az e-mail. Úgyhogy az iroda e-mail címére írtam, mert onnan akartam választ kapni, csak nem kaptam. Az a 3%-nyi gáz a tartályban, az $30. Értem, hogy az nekik semmi, de nekem viszont pénz. Ők hibáztak, de én vagyok most büntetve. És akkor ott van még az adóhivatal is, arról egy külön videót készítek majd. Ők $1350 loptak meg. Azért, mert szemétcsalók. Ezek mellett persze van újabbnál újabb, kisebb-nagyobb gondom is, mert mindig jön valami. Szóval így telnek a napjaim.